Tennessee hegyei között létezik egy másik igen különös vallási szekta. Úgy hívják magukat Isten templomának legszentebb ága. Félelmetes ceremóniájuk a bibliai Márk evangéliumának 16. fejezetén alapszik. Azokat pedig, akik hisznek, ilyen jelek követik. Az én nevemben ördögöket űznek, új nyelveken szólnak, kígyókat vesznek föl, és ha valami halálost isznak, meg nem árt nékik. Betegre vetik kezeiket, és meggyógyulnak. A rituálé csúcspontján a mérges kígyók idomárai, vagyis a szentek, ahogy magukat nevezik, transzszerű, hipnotikus állapotba kerülnek. Ezután következik a gyónás, vagyis a bűnöktől való megtisztulás a hit erejével ebben a bizarr szituációban. Lehet, hogy mi vagyunk a Föld legintelligensebb lényei, de a legkövetkezetlenebbek is. Hogy megtaláljuk a lelki békénket, néha olyan utakra tévedünk, amely létünket veszélyezteti. Hadd idézzem ennek a szektának a legfőbb imáját. Egyszer ittam, ámen. Egyszer bűnös voltam nőkkel, ámen. De többé már nem számít, ámen. Ha megmarma egy kígyó, ámen, nem számít, mert üdvözülésem lesz az Istenben. Ámen és halleluja. Aznap a gyülekezet egyik tagja belehalt a kígyómarásba. Kíváncsi vagyok, hol volt akkor az Isten. Biztos vagyok benne, hogy a hitük elnyom minden kételkedést.